Na hát ilyet, képzeld, kedves naplom, van olyan, hogy bolha cirkusz, és már egy hete csalogatja a népeket egy kerekes menazsériával az igazgató, de papa azt mondta, ilyen hülyeségre nem ad egy centet sem. Ugye, kedves naplom, te nem is innéd, van egy tervem. Ez motoszkál a fejemben, neked elárulom. Papa minden héten egyszer biliárd golyózni jár a biliárd szalonyba, és utálja a zavarják játszás közben. Éppen jól ment neki, amikor megkérdeztem. Papa, tudsz adni 50 centet? Vedd ki a zsebemből és tínyel. El is szaladtam egy dollárral, mint a kefekötő. Hanem hát óriási sor állt. És Fifi nem láthatta volna, mert kutyát bevinni tilos. Hanem hát, könnyek gyűlnek a szememben, ha rágondolok, milyen ügyesek ezek a bolhákok, ahogy ugrabugrálnak a trapécon és a velocipőkön apróbakáznak. A népek is csak bámultak, mert ők se nem láttak ilyen bolhaparádét, de volt egy illető személy, aki már órákig lesett a mikroszkópba. Úgy látszik, sosem hagyja abba. De ugye, volt egy gondolatom, kisfiúknál mindig van viszketőpor minden esetőségre. Kicsit szórtam a nyakába, el is kezdte a vakarózást. Ez gyanús lett az igazgatónak, hál' Istennek, mert megmotozta az illetőt. Hát, nem lehet szókkal leírni, miket produkcióztak a bolhákok, kedves naplom. Gyönyörűen ugráltak, hegyén, hátán. Meg is próbálom otthon a diványon, annyira tetszett. De volt egy baleset is. Hát, ilyet nem látott a világ. Nincs szó arra, amit ezek csináltak. Teremtő Isten, sose fogom elfelejteni ezt az estét. Ja, hallottam, mikor az igazgató azt mondta egy finom hölgynek, ezek mind kutyabolhákok, mert a többi fajta buta, és nem fizeti ki magát. Ó, milyen szomorú érzés rá gondolni, mennyi bolha ment pocsékba, mikor Fifi bundájában bogoráztam, és agyon nyomtam őket. És képzeld, volt kutya, meg macska is. És ugró kötelezett a magasban egy bolha személy, és sok olyan jó hec volt, hogy megfájdult a nyakam a nézéstől. Ja, ennyi tehetség. Ennyi tehetség, most már bánom, micsoda károkat okoztam. Nagyszerűen mulattak a népek, néhány fiatal hölgyek sikét osztak is, akkor, mikor az egyik bolha személy ösvényeket csinált fűnyírógéppel a macska hátán. És azt tűrte. A papa pénzéből vettem is bolha játékot, meg maradt annyi, finoman fogom vele ijeszgetni a leányokat az osztályban, de sajnos a rugója hamar lejár. Lehangolt az egész mulatságot, mert a városban környes körül megállott az élet, a polgármester kénytelen volt szükségállapotot elrendelni. Miért is? Mert a városi nép vakaródzott, és vakaródzott. Károlykába annyit kellett nevetni, és emiatt elmaradt a fáklyás menet, meg a nagyvárosi bankett, az ökörsütés, és minden népünnepét. Mert mintha egy zsák bolhát engedtek volna el, olyan skandalum lett a vakaródzás miatt. Félek, olyan régen elveszett már Fifi, hogyha végre meg lesz, és most már pozitíven tudom, mennyire értékesek a bolhákok. Hát már ki is megy a bolha cirkusz a divatból? A papa még mindig mérges, hogy nem győzött a jelöltje. Hát... És a bolha cirkuszt kitiltották a városból. De hurrá! És újjé! Képzeld, kedves naplom! Fifi meglett!
Éppen horgászni mentem, mikor egy fehér kutyát láttam bemászni a csatorna ligba. Pont olyan fifi formát. Na én úgy utána, és tényleg, és... És hurrá! Fifi volt. Nagyszerűen örültünk egymásnak. Hanem hát sajnos le kellett bontani a városi ecetgyárat, de megérte, mert megtaláltak bennünket. De itt le is ereztem a függönyt. Úgy is beteltél, kedves naplóm. Pedig nagy kaland előtt állunk, megyünk Fifivel világgá. Georgie Hackett cirkusz. Világszám leszünk. Már egy bolhánk is van. Ugrálni is tud magától. Isten veled, hűséges naplóm. Sajnálom, hogy nem tudok többé beléd írni. Adjú. Adjú.